Hello mindenkinek, sziasztok, én Vortex vagyok, és üdvözlök itt mindenkit ismételten a Subnautica Below Zero második részével. Az előző részben felfedeztünk egy pár területet, illetve megszereztünk egy pár tervrajzot, amit nem ártana megcsinálni ma, hát még most, ahogy lehet. Ugyebár arra felé ott megtaláltuk a Delta dokkolóállomást, felfedeztük, hogy nem vagyunk egyedül, és egy jó pár egyéb nyersanyagot is gyűjtöttünk, amit le kéne pakoljak. És arra felé találtunk egy egészen jó bányász területet. Ismert ki. Szóval igen, azt kéne megnézni, ugyanis egy jó pár nyersanyagra szükségünk lesz, többek között aranyra és táblakorra meg ezüstre. Ugyanis kis tűzöm szerintem a tervrajzokat, mert itt ilyet is lehet. Szóval igen, ezt akartam megcsinálni mindenképpen. Meg ezt is, és ezt is. Így. Szóval ezekre lesz szükségünk, ezeket szeretném megszerezni. És ez egy fejlett kábelkészlet, meg ilyesmik, szóval ehhez itt mindig nyersanyagra van szükség, úgyhogy először elmegyek a távolabbi vidékre, összeszedni egy adag nyersanyagot, egyelőre elegendőt, ha lehet. És aztán megnézzük, hogy mi lesz még ebből. Reméljük, hogy sok jó. Itt talán találok valamit. És reméljük, hogy ez nem egy ragadozó lesz. Igen, ezekben van az ezüst. Pontosan. És mindent összegyűjtök, amit találok egyelőre. Ezüst, nagyon jó. Ebben van az ólom, az is fog kelleni. Ez itt. Esély aranyra, ebben van az arany, ebben a... Ez mi volt? Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Az ott mi volt? Az ott mi? Hú, az nagy. Az a valami ott nagy. És ragadozó, oké. Akkor őt elkerüljük. Ott is van. Nem jó, várjál. Hol vagyok? Azt sem tudom, hol vagyok. Oké, szóval ezen a bajomon nyilvánvaló volt mondjuk, de vannak új élőlények is, ez itt. Hőtorony. Oxygen. Ezek a kémény alakú szerkezetek a bolygó kérgén keresztül felfelé torlódó oldott ásványokból állnak. A szökő anyag sötét, átlátszatlan megjelenését a fémszulfidok adják. Az élővilág adaptációkat alakított ki ezen toxikus vegyületnek jelenlétében. Értékelés geotermikus kibocsátásoknak való hosszú távú kiterjedtség. Aha, igen, károsítja az egészséget. Hát akkor nem tudja, hogy én itt vagyok, de hát azért muszáj. Muszáj, mert kell nyersanyag. Ahhoz, hogy meg tudjak építeni mindent, ami kell nekem, hogy tovább tudjak felfedezni. Hogy még több nyersanyagot találjak, és még tovább tudjak felfedezni. Ja, erről szól ez. Ó, hát te meg mi vagy? Sziklazúzó. Beszkálnak, nem tűnsz agresszív. Jó, talán mégis az vagy. Mindjárt elolvasok, mit tudod ez a sziklazúzó, csak odébb megyek. Oké, óvatosan, csak óvatosan. Gejzír, mi ez? Ja, oké. Na. Oxygen. Ahhoz képest amúgy eléggé közel úszkáltam ezekhez a lényekhez itt, amikor ide jöttem. Csak nem vettem őket ízre. Ízre már észre. Jó, itt meg megfagyok. Nem mondod, hogy itt is volt egy végig. Na jó. Nagyméretű rákféle, amely kövekből és korallokból kivált apró lárvákkal táplálkozik. Erőteljes fúrókkal segítik a táplálékszerzésben. Aha. Értékelés kerülendő, vagy étellel eltérítendő. Mélytengeri képződmények, igen, izzólárvákkal táplálkozik, kemény kitin karom, csak nem hangsebességgel mozog, Köszönöm. Már is.
Vital signs stabilizing. Vizet mondjuk kéne szerezzek még, na. Igen, tökéletesen alkalmazkodott a barlangok élővilágához. 6 lába barlangfalakhoz tapad. Rövid távok megtételé, igen. Nagyobb teremtményeket is megtámad, ha fenyegetve érzi területét. Oké, szóval akkor... Ja. Akkor csak tartani kéne a távolságot, de amúgy nem agresszívek. Annyira. Mint mondjuk egy olyan ragadozó, amit most láttunk. Erre eldobtam őket, gratuláljatok nekem. Hova lettek? Mi? Hova tűntek a táblakorallok? Megettem őket? Nem, eldobtam. De akkor hova tűntek el? Nem érdekel, hogy visszamegyek még értük, csak... Hadd vegyem már le magamra ezt a rohadt oxigéntartályt végre, hogy felfejleszthessem. Ott van. Na, add ide. Mindjárt jobb lesz ez, na, így tökéletes. Remek, ez is megvan, ezt már jól ismerjük ezt a szerkezetet szépen. Igen, tudom, köszönöm. Na, ennyit titán talán elég lesz, hogy megépítsem ezt a... Most vakvoltam, vagy ezek tényleg nem voltak? Itt visszanézem a felvételt majd. Hallod? Én nem tudom, mit csinálok magammal. Ez már nagyon kínos, ez már tényleg nagyon kínos. Na másszunk és nézzük. Na! Hát ha nincs vihar, akkor ez a játék még így is gyönyörűen néz ki felszínen. Micsoda, mi van az ennyire elcsúszva? Mindegy. Micsoda háttérrel építhetjük meg ezt a teherszállító hajónkat. De zsír. Mondom, ez ilyen csikóhalszerűség, ezt mondjuk eléggé le van vágva a hátulja. Lehet több ilyen komponens csatlakoztatni, jól sejtem, vagy... Hoppá, micsoda zenét kaptunk, hogy kész lett ez a teherszállító hajó, jó klik. Fény, és hát, ja, nagyjából olyan, mint a csikóhal. Jó van, akkor... Hát lepakolni nem nagyon tudok, az a helyzet. Úgyhogy... hát ezeket a... ez gond. Ez gond, hogy így nem tudok lepakolni. Let's go. Erre vagyok kíváncsi, ezre az idegen eredeti segélyhívásra. Bár lehet, hogy ez kicsit túl mélyen lesz nekünk, de nem baj, megnézzük kicsit közelebbről. 150 méterre tud lemenni ez a hajó. Jó, az jó lesz. Még lehet, hogy javítóeszköz kellett volna csináljak. Így jobban belegondolva a dologba. Csináltam? Nem csináltam. Shit. Hallom, hogy úszik mögöttem, shit. Visszarohanok egy javítóeszközért, muszáj. És akkor jöhet ez. Volt egy ilyen. Remek, meg is a javítóeszközünk. Mehetünk vissza. Észrevett, igen. A franc, neki mentem valaminek, semmi baj. Kérlek, ne. Itt van egy ott van egy nem energiatároló. Na, please. Nem kérek nagy dolgot, csak az, hogy menj innen odébb, jó? És lehet, hogy fájni fog a hajómnak, de muszáj megtennem. A jobb ügy érdekében, ne haragudj. Igen, tudom. De gyorsan húzás lefelé. Nincs itt más, nincs. Jó van. Szedd elő ezt, és szkenneld be. Nem lehet be lehet szkennelni, jó. Gyorsan. Behemoth szápa. De jó, hogy ezt tudom, most már tudom, hogy hívjam őket. Na, beszállás és menjünk odébb. Mit találtam? Nem tudom. Nem tudom, mit találtam. Ugye megnézzük. Nem veszel észre, de észrevett. Hallom, hogy morogsz. Hallom én, hogy morogsz. Semmi baj. És bele is hagytuk. Ennyi.
Ó, na hello, te mi vagy? Oké, hát itt ezeket a csokros hínákat nem vinném el, viszont a tervrajzokat. Ezt kültéri veteményes, jó van, ez fontos lesz, és megyünk is odébb. Nincs más, úgy tűnik. Jó van, kültéri veteményes, nagyon jó. Mit kaptunk még meg? Oh, kábelkészlet, most halló! Yes, jó van, megyünk haza megcsinálni ezt is. És igen, nice. The Légviszonyerő. retriever facilitates extensive free diving by recycling air more efficiently at significant depths. Breathe the freedom. Élvezze a szabadságot. Hát tulajdonképpen azt mondta, hogy breathe the freedom, szóval lélegezze a szabadságot, de... Ja, jó ez. Most már akármilyen mélyre lemehetünk. Errefelé mennek tovább ezek az idegen eredetű cuccok, és ott a barlangon van. Warning, maximum depth reached. Igen, Hull damage óvatosan. imminent. Na, körülnézünk, hogy biztonságos-e az, hogyha téged itt hagylak, jó? Bár ahogy nézem egyelőre, semmi nem fenyegetne. És nem is hallok semmit harabdálni, morogni, meg ilyesmi, úgyhogy kiszállok. Megjavítom ezt a szépséget nagyon szépen, és akkor leúszunk. Mert most már meg tudjuk tenni ezt is. Na, hajítom megint az a zaj, amit hallottunk fönt is. Ezt nem kell titán most. Erre megy tovább erre a barlangrendszer. Ahogy nézem, vannak itt ilyen hólyagrózsák itt össze-vissza elszorva, szóval meg van adva minden ahhoz, hogy ide lehessen jutni, de nekem már nincsen szükségem erre, ez mondjuk mi? Lénytojás, elvisszük. Nagy helyet foglal, de elvisszük. No problemo, az ott még egy ugyanolyanfajta lénytojás, az nem kell, hello. Nekem nincsen semmilyen táblám, szóval nem tudom mennyire tudok itt bemenni. De creepy. Elég. Hello? Is someone there? In a manner of speaking. We're running out of time. Bizonyos értelemben kifutunk az időből, hang. Mi ez a menedéke? Idegen eredetű robot. Ez ugyanolyan, mint a Subnauticában, ugyanaz van leírva. Az Ion kockánál is ez volt. What is all this? Jó kérdés. I can help you better if you show yourself. If we could show ourselves, we would not need storage. Tárolóra? Milyen You mean you tárolóra? don't have a physical presence? Are you one of them? An architect? Architekt. Storage medium identified. Tároló We will azon be is. lost unless we find any roads. Can you help? Can you use my PDA for storage? You were not with the group from before. Your cybernetic components bear their signal. Altera? No, my equipment is, borrowed. It will have to do. Megteszi. Jó van. Szóval van itt egy ilyen idegen architekt. Ó, szóval ez egy olyan idegen, aki ezeket létrehozta, aki a Subnauticában is létrehozta azokat a hatalmas nagy épületeket. Azt a rohadt, ez durván néz ez How ki. long have you been stored here? Longer than that. Warning. Sanctuary power critical. Tudom ezt így külön szken, nem tudom. Our data can be downloaded from the terminal. We may speak more once the transfer is complete. Aha, és akkor... Yes, okay. Hurry. Megjelent. Szóval ebben az izében egy idegen elméje van, és azt PDA-mra fog beleköltözni, ez jó. Tessék, hát adom a PDA-mat, itt van. Vigyázz csak. De vigyázzál rá, meg kell még nekem. Storage medium accepted. Brace for transfer. Brace? Elkészülni. Mi? Várj, nem erről volt szó. Transfer. Transfer complete. Átvétel befejezve. How do you feel? Why do you sound like you're inside my head? The facility identified hospitable capacity within your cerebral cortex. You Hogy mi? are in my head? I offered you my PDA! Get out! Oh no. Does your kind perceive a boundary between cybernetic and organic components? My mind is not a component. You sound angry.
We will allow you a moment to process. Don't you go silent on me. Ajjaj. This is not happening. That's the explanation. It's not happening. Hogy mi? Felajánlottuk neki a PDA-nkat, és a fejünkbe került bele ez az idegen. Ha nézem. Aha. Hát nem örült neki, hogy a fejébe került. Létesítmény. Ja, szóval nem ő irányította, hanem a létesítmény talált biztonságos tárolót az idegennek. Szóval ez ilyen teljesen automata volt. Várjál, ezt nekem is fel kell dolgoznom, hogy most egy idegen lény elméje van az én agyamban. Ez nem jó hír. Ez nagyon nem jó hír. Szóval építés, tároló kocka, fejlett emberi civilizáció, igen. Ja, értem, szóval ez olyan tároló, ez a kocka, ami képes tárolni és megvédeni ezeknek az idegeneknek az elméjét. És hogy ezek, ha megint azt ecsetelik, ugye, de nyilvánvalóan ezek az idegenek sokkal fejlettebbek, mint az emberek. Mert az emberek már évek óta próbálnak valami ilyesmit kitalálni. És ja, szóval a fejünkbe költözött lényegében. És ez ilyen egyszer használatos ez a kocka, tehát hogyha egyszer beleültettek egy elmét, és onnantól meg kiszedték az elmét, akkor onnantól használhatatlanná válik. Értem. Akkor most én mit csináljak? Fejembe került egy idegen lény. Az előző részben mondjuk egy gyilkos vírus került, vagy nem vírus, baktérium került a szervezetembe. Úgyhogy ez lehet, hogy egy fokkal jobb. Sokkal extrémebb, de egy fokkal jobb. És akkor most... És akkor most én mit csináljak azzal, hogy ő itt a fejemben van? Ja. Na menjünk vissza a bázisra. Azon gondolkoztam egyébként, hogy talán azt kéne csinálni, talán, hogy megnézni a PDA-mon, ugye az előző részben találtunk egy ilyen, mi a nevét, térképet, és akkor azon keresztül talán meg tudnánk nézni még az egyik bázist. Talán az még belefér. Innom kéne egy kicsikét, személyes vagyok. Na menjünk. There is no time to waste. Felhívott. Hát... We understand this arrangement is undesirable to you. You're not real. Go away. Ezt nem fordították le. We require a suitable body for transfer. Why do you keep saying we? How many of you are there? One of us and all of us. We do not think of ourselves as individual, distinct. Why don't you start by telling me who you are? You may append your seed code to my species designation. Please call me Al. My whole life I've been dying to meet a sapient spacefaring alien up close, and you're telling me your name is Alan? Is it insufficient? No, it's fine. Perfect. Where are you from, Alan? Your kind calls us architects. The precursor race? But what are you doing here? That is a long story. Perhaps you will prefer to focus on the construction of a new storage medium to which I may transfer. Yes. Fine, absolutely. How do we get you out of my head? I have added the information to your data bank. You will need to find the necessary components. Any idea where I can find them? It is unclear. I have been disconnected from my network for so long I cannot locate the coordinates. Kaptunk új tervezőkat. Emmanuel állja meg ilyenek, igen. Hogy nincs építés tároló közeg is megkaptuk, ezeket, amiket majd meg kell találnunk, gondolom. Értem, építés tároló közeg. Hát ezt nem sikerült lefordítani, hogy én megpróbálom. Tehát megértjük azt, hogy ez a helyzet nem túl jó neked. Nem túl jó dolog neked. Nem vagy igazi, menj innen. Ahhoz, hogy elmenjek, kell egy test, amiben átkerülhetek. Vagy átkerülhetünk. Miért mondod mindig azt, hogy mi? Miért beszélsz mindig többes számban magadról? Hányan vagytok odakint? Egyikünk és mindnyájunk. Nem úgy gondolunk magunkra, mint különböző egyedek.
Miért nem mondod el, hogy ki vagy? Miért nem kezded azzal, hogy elmondod, ki vagy? Azt kérte, hogy úgy hívjuk, hogy Ellen. Robin válasza erre, hogy az egész életemben arra vártam, az volt az álmom, hogy minden álma az volt, hogy találkozzon egy érző, intelligens, okos idegen lénnyel, és azt mondod, hogy úgy hívjalak, hogy Ellen. Nem tetszik? Nem, minden rendben van vele, tökéletes. Honnan származol, Ellen? A te fajtád úgy hív minket, hogy építészek. Egy precursor file. Precursor az mit jelent pontosan? Azt nem tudom. De mit csinálsz itt? Ez egy hosszú történet. Talán inkább arra kéne fókuszálni, hogy egy új testet építs nekem. Persze, rendben, abszolút. Hogyan szedünk ki a fejemből? Adtam információt az adatbankodba, meg kell találnod a fontos, tehát a kellő komponenseket. Bármi ötlet, hogy hol találom őket? Nem tudom, nem valószínű, tehát lecsatlakozott ebből a networkből, tehát ebből az egész rendszerből, és nem tudja megtalálni a koordinátákat, és ez Robinnak nyilván nem tetszett. Hát jó van. Ez a Subnautica túl egyszerű lenne, hogyha már az elején megkapnánk a koordinátákat, ahova mennünk kell. Na mindegy, fogok magamnak valami ebédet, aztán megnézzük, mondjuk volt itt ez az Outpost Zero, mindjárt megkeresem. Nem. Technológia talán itt nem. Bejegyzések, beszélgetések, Alterra, talán. Tengeri játok, igen, Alter személyzet, a feljegyzések is egyebek, Xenoworks jövője. Igen, azt már megnéztük, térképek itt volt végig az arra mellett, szóval ez az Outpost Zero, mert valamer erre felé lehetünk, ugye itt volt a Delta bázis, és akkor erre felé itt, valamerre itt vagyunk, szóval erre kéne elmenni ezt az Outpost Zero-t megnézni. Ez itt mi ez amúgy? Fagyrózsa. Fagyrózsa szív. Érdekes. Mindegy, megjavítjuk gyors ezt a hajót. Már megint mindennek neki mentem, szokásom a szíven, ugye vár is. Ó, étel és H2, jó van. Sok folyadékot tölt, ez jó hír, ez jó hír. Kutakodjunk még erre befelé, itt esetleg van feljárat, nem hiszem. Gondoltam volna, ez nem lesz ilyen egyszerű. És ennek itt ilyen jégtüskék is. Jó hidegek lehetnek. Így látom particle effekteket, és itt ki tudok-e menni? Nem úgy tűnik, akkor megyünk még beljebb. Még elég bent volt a tér. Ja, meg is fagyott a hal. Aha. Ami hozzáér, az megfagy. Ó, várjál. Ó, mi ez? És itt van egy feljárat, ezt mindjárt megnézem, csak ezt a halat hadd csekkoljam már. Hát mekkora? Szimbióták. És persze, ragadozóak vagytok, mi? Megvagy? Na mi van, mi? Húzz innen. New creature discovered. Nem, elkaptam. Lol, ezt el lehet kapni. Kisméretű agresszív hal. Hát az. Meg egy titán lyukhal. Na, azért na. Oxigén. Jó, hogy megnyomkodom a halat? Aha. De gyere, téged is betörlek. Elkaptalak. Megvagy. Jó van, hadd nézzem meg, hogy mi van itt fönt. Aha, ott egy fényúr. Aha, itt ki lehet menni. Szerintem megvan. Keresgéltem egy darabig, de most már megvan. Ó, de szeretlek téged, hőliliom. Ó, hát de durván néz ki ez a jégképződmény, nagyon tetszik. Ó, tökéletes, gyönyörű. Aha, megvan, ez lesz az Zero előrs. Úgy ám. Yes. Hát hello. Meggyűjtem. No ne. Egy hóember. A ember ledöntése. Nem döntöm le. Oh, lépegető! Yes! Jöhet. Lépegető, még lépegető.
Nice, ez eddig 2 darab. Jó van, itt fel tudok menni, itt felmegyek gyorsan. Amúgy elkapta valamit ezt a bázist, azért rendesen gondolom az időjárás. Válaszfal, szóval észbe kell szkenneljem, és akkor bemegyünk, mert elméletileg talán meleg van. Reméljük, hogy meleg van. Mert itt kint megfagyok. What did Altera use this place for? Mire használta Altera ezt a helyet? Ez nagyon jó kérdés, Robin. Megpróbáltak megtalálni. Ó, érdemes. És van itt egy nagy méretű helység. Na, ez már tetszik. Bázis kiegészítő, ez hatalmas lesz ez a cucc. Vízszűrő berendezés. Na, ez már jöhet. Ezek már egyre jobban tetszenek, ezek a terrorizok. Akkor ezt is egy ilyen speedrun módban gyorsan lootolj. Ez mi ez? Zenedoboz hangfelvétel. Érdekes. PDA. Idegen behatoló. Ez egy játékleírás. Ezt játszották a Delta állomásra is. Motivational posters were banned from Xenoworks following a lengthy discussion at the annual company retreat 3 years ago. This poster is technically contraband. Ez a plakát, mi? Mi? Hold up. Ezt el kell olvasnom. A motivációs posztereket betiltották a Xenoworks-ben éves céges gyűlésen kerekedett hosszas vita eredményeképp 3 évvel ezelőtt. Ez a plakát csempészárú. Hát engem nem érdekelnek a szabályok, én vagyok Robin IU. Ó, motivációs poszter megint. Zero kutatóállomás, 0 szektor, igen. Ez az egész fagyos terület egyébként ez a 0 szektor. Ahogy itt lehet olvasni. Fedez fel. Oha, értem, szóval erre az előre nem mondom, lámpásfa. Nincs egy kis levelei, de még azokat is beszkennelem. Yes. Üvegkupola, meg veteményes. Szóval ez az Zero előörs egyébként arra van, hogy ide jönnek azok az emberek, akik most érkeznek ide dolgozni. Testhőmérsékletet ad, az jó. Egyet elviszek, hogy előtessem. Mintát ebből nem lehetett venni Subnauticában, ez mi? Többször helység üvegkupolája, jó van, visszük. Na, így már ténylegesen epikus üvegházat tudnék majd csinálni. Na, feladatok listája. Töltő, ez itt egy elegáns kaspa, amit már beszkenneltem. Erre mi van? Gyorsan, igen. Samantha Ayu. Was this Sam's space? Ugye én Samantha Ayu's mondtam. Coming all the way out here. Mi csinált idekint? Hát igen, mert amúgy a Fire Robotics-nál. Szóval Samantha Ayu, kutató robotikai részleg, jelentéssel tartozik Emmanuel, jelenlegi projekt karbantartás. Igen, és itt van Lilian is. Ezt mindjárt beszkennem, csak hadd menjek ide be. Van egy ilyen ez egy egyszemélyes ágy, ez csak egy sima ágy. Azok ott mi vagyunk? Kép. Potato. Krumpli. You're a good cat. Nem mondod, elpusztult a macska? Aj. Robotlába volt, azt mindenki látta? Az egyik lába robotláb volt. Na nézzük. Nincs I don't visszaút. think I have a choice. I have to neutralize the bacteria myself. I'm a little nervous. Okay, terrified. But this thing is a death sentence. We shouldn't be messing around with it. I'm no biologist, I know. So does everyone else here. I haven't spoken to Danny since we fought about it. Zeta said she'd handle it and then didn't. Lil practically begged me to drop it. This is completely beyond the scope of your work. You have to stop before you jeopardize your standing with the company. I don't want good standing with a transgov that would do this. Robin tried to warn me. Maybe she was right, and Altera really is unfixable. Maybe I deserve better than this. We all do. I've synthesized the antibacterial agent. I know my biochem at least well enough to do that much. I've stashed some away in one of the Penguin research caves, southeast of the Leviathan. That was probably the easy part. Now I just have to carry out the plan. Focus, be brave, worry about what happens next after the threat is neutralized. They're going to know it was me. If they send me home, when they send me home, where the ice isn't 20 feet thick, I can get my Augie bun back. We can cuddle under a nice warm blanket.
Things with Robin will thaw out. They always do. Besides, I think she'll respect this. And then, maybe I'll start my own research outfit with an awesome team. I'd love to work on prosthetics again. Help people find peace and ease in their bodies. No more cold, no more spine. Nothing that can be misused. All right, now's my time. I've got this. Fogta magát és elindult, hogy leállítsa a baktériumot. Mindenki ígérte neki, hogy segíteni fog, de nem. Mindenki próbál így az Alteránál maradni, jó reputation szerezni náluk, és hát sok pénzt szerezni. Lillian Bench, xenobiológus, Emmanuel Destroyersnak, igen, karbantartás, egy korábbi projekt, építész, intelligencia vizsgálata, szóval ő akarta gondolom megtalálni ezt az ellenfigurát. Nem látok semmit. No ne! Mi ez az easter egg? Subnauticából, ez volt az az ágyú, ami lebombázta a mentőcsapatunkat, meg a hajót, még az előző játékban. Itt gyerekrajzok. Kezd creepy-vé válni a helyzet szépen lassan. Aha, PDA. Ja, és még azt is mondta Robin vagy Robin? Sam azt is mondta. My darlings, Jó, Brian, mindjárt. Svea and Oren, I'm counting the days until I can come home and give you all the hugs and kisses. Since my research project was cancelled, they have me at a place called Outpost Zero, doing nothing much. Just cataloguing things, plants, the occasional animal, but it's mostly ice where I am, so there's not a lot of new stuff to find. Svea and Oren, you know how you get bored when your hover dance teacher makes you practice skills 15 minutes over schedule and it eats up your freestyle time? It's a bit like that. But I have a new roommate, Samantha, a roboticist. You should see her little bangling box. Oren, you'd love them. But she got management upset. I guess this is just where they send you if they decide you're too much trouble. I'm kind of glad she's here, though. I was getting lonely. I'm still trying quietly. I don't want any more trouble to figure out where I went wrong. I was sure. I picked up a distress signal. I was right on top of it, and then it just stopped. What if someone, an architect, is still down there and needs help? I'll be home before I ever get to find out, and it will fall to some future researcher to come and find out, I guess. I hope, but I can't wait to be home with you. When are you going to send me some more art? There's still a patch of bare wall here that could use some colour and a touch of genius. I miss you. I love you. I hope you're still proud of me. I'm proud of you. Aha, szóval itt a gyerekeihez szólt, megjött ugye Sam időközben, és hát tulajdonképpen ennyi a lényeg, de ami kiderült még a PDA-ból az az, hogy Lillian nem akart ártani az idegennek, hanem segíteni akart neki. Az Altera bizonyára ártani akart neki, meg kihasználni, de Lillian nem, hiszem én szerint. Na nézzük, mi van itt. Módosító állomás, egy-két ez az, ionkocka, azt elvisszük. Bármi esetleg. Na fene, ez mi ez? Adathalmaz. Irányító szoba, ez egy másik fajta irányító szoba, megint csak gyerekrajzok. Két PDA is van itt, meg ilyen idegen eredetű cuccok. Mindjárt megnézzük a PDA-kat, igen, csak egy pillanat. Ott a robotlába a macskának. Oh, potato. I miss that fluffy little couch walrus. Couch walrus. Mi ez az Hey, én? Sam, you want to say hi to my kids? I told them I'd show them a day in the life of a scientist. Of course. Hi, Oren. Hi, Svea. Tell us what you're working on. Oh, this is a personal project. Looks more like biology than robotics. Yeah, I was just thinking, I know no one is on my side with this, but what if I just found a way to take care of the deadly bacterium? I wouldn't say no one is on your side. I'm on your side. I know, but you won't say anything to Emmanuel or Zeta, anyone. What effect would it have if I did?
not exactly employee of the month right now. I know. I wouldn't want you to risk more than you already have. I'm sorry. I wish I could do more. What are you working on now? What do you mean by take care of the deadly bacterium? Is that thing still recording? Oh, right. So, that was Sam, kids? I'll turn this off now. Nem tudom, hogy most felhívta, vagy ez most felvette és hangüzenetet küld a gyerekeknek. Szóval Sammel beszélgetett, és hát Sam próbálta titkolni, amennyire csak tudta azt, hogy elpusztítja ezt a baktériumot, és nem nagyon akart, hogy a többiek megtudják, ami teljesen értető, meg próbálták volna leállítani. De úgy tűnik, hogy Lillian sem volt éppen a hónap dolgozója, lehet, hogy ő is valami gebaszba keveredett, vagy azt csinált, és akkor őt is ide küldték, hogy gondolom elviszik innen. While other teams have been pursuing more nebulous approaches to awakening the architects, I've tried to take a more practical approach. We know these part organic, part digital beings stored what they thought of as themselves on computers within their sanctuaries, and we know efforts to wake or communicate with them have been in vain. My theory is that to make first contact, these digital ghosts must first be recombined with an organic component. As Dr. Kaz Slaney's classic study noted, we know they had means to grow cybernetic bodies and to transfer their data patterns between them. There is a known probable architect sanctuary in this sector, but entry is not currently possible. If I can get inside and present the right vessel, I do think we will be successful. Bill wanted to know too much about architects. I could not let her. She was, what do you call them, Voltairean. What did you think she would do to you? She might have discovered the gateway to our home world. I thought it wiser not to take the chance. Ó, értem. Szóval Lillian... Értem, szóval ebből a PDA-ból kiderült az, hogy ugye az előző részben Fred bajba került, mert elvitte Lilliant egy ilyen... milyen nevével, egy teherszállító hajóval. És... ugye nincs vihar. És... valószínűleg azért kerülhetett ide. Ennyit arról, hogy nincs vihar egyébként, szóval... elég mi van. Most már felnéznék ide, miért megfagyok. Semmi. Nincs itt nagyon semmi, jó van. Menjünk be a barlangba, ott nem fázok, meg nem veri széjjel a fejemet a jég. Szóval nagyon kutatni akart itt Lillian az idegenek után, és túl kíváncsi volt. Nem pusztította el Ellen valószínűleg, hanem csak megszüntette a jelet, vagy csinált valamit, amivel elterelte a figyelmét, ezért kerülhetett bajba, mert hát ugye nem talált semmit. Csak mélyre ment, és ezt nem kellett volna így. És azért, mert felfedezhették volna az emberek az otthonukhoz vezető utat. Hello? Felfedezhették volna az emberek az otthonukhoz vezető utat, és ezt nem hagyhatta el, mert hát ki tudja, hogy az emberek mit tehettek volna. Vagy az idegenek, vagy az emberek megsérültek volna. És még nem tudok bemenni ide. What is this place? It is architect technology. Standard for my people. Well, nothing that your people do is standard to me. What is it? This facility provides the means for rapid travel. It seems to be inactive. Without a vessel of my own, this site is not of any great utility. I see. Ez van egy ilyen izé. Ezt itt nem tudom beszkennelni. Szóval ez itt egy ilyen olyan idegen eredeti létesítmény, ami segít gyorsan utazni? Gondolom a teleportra gondolt. Bár hajót is mondott, szóval van itt egy fáziskapu? Csak azért kérdezem, mert gondolom az idegenek is tudtak építeni egy olyan kaput, mint az Alterra, ahogy az előző részben kiderült, hogy ilyen a fáziskapuk, nem az előző részben derült ki, az előző játékban, Subnauticában kiderült, hogy ugye az Alterra fáziskapukat épített, és azokon keresztül ilyen gyors utazási móddal utaztak. Szóval lehet, hogy itt is van egy ilyen fáziskapu, egy ilyen idegen eredetű fáziskapu, ami hajókkal tud eltransportálni idegeneket, meg mindenféle ilyesmit gyorsan.
Na, Outpost Zero is where your sister worked her final days on 4546B. It is quite isolated. Yeah, I know the brightest ideas can flourish in the middle of nowhere, but this is practically off the map. A lot of people would love to get paid to sit around and do nothing. Not Sam. She must have been miserable out here. And they have the nerve to call her negligent. I think they drove her to an extreme. They also motivated me to change my behavior. Because they drove you into hiding? I had calculated that they might be well placed to answer my distress signal. But I came to suspect their motivations were not aligned with mine. So you made yourself harder to find. It was a calculation. calculated. Szóval az a helyzet, hogy ugye itt az Outpost Zero-ra küldték Samet, mert úgy gondolták, hogy elküldik innen. Elég volt a munkájából, nagyon köszönjük szépen, de már nem kell több. És mondta itt a Robin azt is, hogy Sam az olyan volt, hogy ő olyan volt, hogy ő inkább dolgozik a pénzért, mint a többi ember, hogy csak úgy várja, hogy az ölébe hújjon a sült galamb. Nem így mondják, az úgy mondják, hogy a szájába repüljön a sült galamb, de mindegy. Ez a lényeg. És hát itt, hol vannak ezek itt? Igen, eléggé el van zárva a világtól. Of the map. Hát nem igaz, mert a mapnak köszönhetően találtam meg ezt a cuccot itt. Hol van a map? Hol van a map? Látod? Ott van a mappon. Ott van a mappon, tessék. Na jó van, ezt már túlreagáltam. Igen. Nem akarta hagyni az ellen, hogy megtalálja őt az Alterra. Ezért nehezebbé tette a megtalálását, vagy nem tudom. Úgyhogy igen, ez történt. Ez a helyzet. Ez a jó pár dolggal újabb kérdések is merültek fel, főleg ez az idegen eredetű létesítménye kapcsolatban, amit még találtunk. De ez úgyis majd meg lesz válaszolva a jövőben, következő részekben. Én viszont köszönöm szépen már a figyelmet, remélem tetszett az a rész, találkozunk a következőkben. Sziasztok!